lesz, de higgyék el, a Jobbik rálépett arra az útra, hogy győzelemhez vezet. Bennünket már kívülről szétverni nem tudnak. Egy dolgot tudnak velünk tenni, belülről megpróbálnak szétverni. Ezt fogják megpróbálni. Kívülről nem tudnak, mert ütnek bennünket, akkor attól leszünk erősebbek. Ha nem nyugodnak, akkor megjövünk föl. Nyugodtan dolgozunk és erősödünk. Egyébként majd meg bolondul, mind a Fidesz, mind az MSZP nem tud velünk mit kezdeni, nem tud. Próbálnak már lenyomni, fölemelni, nem tudnak. És aztán olyan probléma van, elnézést. Tehát nagyon-nagyon izgulnak miatt, és kívülről nem tudnak velünk mit kezdeni. Egy dolgot tudnak tenni, belülről megpróbálnak szétverni. Hogyan lehet belülről szétverni egy közösséget? Be kell építeni embereket, és bomlasztani kell. Ez az egyik módja. Erre majd a pártnak kell ügyelni, hogy ezt kiszűrjék. A másik mód mi? Elkezdenek terjeszteni suttogó propagandával mindenféle valótlanságot, amiről ugye Sanyi is beszél. Őrse Sándor majd szervkereskedő lesz, az önök jelöltjei, a Tibi az nem tudom, hát mi leszel te Tibi, te oroszoknak fogsz te is szállítani valamit, szerintem olajozni fogsz. A Karcsi bátyám, te mi leszel szerinted? Te pedofil csak azért, mert elnézést kérek itt tőletek, hogy ilyenekkel. Én ezt élem át. Hát én minden vagyok már. Kuzi vagyok, cigány vagyok, zsidó vagyok. Hát nemrégiben az interneten fönt volt a Bar Mitzvah oklevelem, hogy ahol tájékoztatja 90, nem tudom, 1-be vagy 3-ba a Vona család a rokonságot, hogy a Vona babika végre felnőtt zsidó férfivá érett. Egy ilyen oklevél terjeng az interneten, elképesztő. Szegény szüleim, én ezekkel jót derülök, a szegény szüleimet mondjuk már sajnálom, amikor mondjuk az jön le, hogy én vagyok Marosán György unokája. Gondoljanak el, hogyha én lennék, akkor nem derült volna ki már 100-szor. Egy paraszt családból származom Neves megyéből, könyörgöm. Mert tényleg ez a balatoni villa, hát mindenkit szeretnék meghívni ebbe a balatoni villába ezúton, fogadják el a meghívásomat. Mossad ügynök, KGB ügynök, ugye az MSZP azt mondja, hogy a Fidesz pénzzel bennünket, a Fidesz azt mondja, hogy az MSZP, Csurka István szerint a Mossad, most már én a Mossad nyilatkozatát várom csak a szerintük, és ez a Csurka István. Mindenki mond mindenfélét. Próbálnak lejáratni bennünket, ez maradt számukra az utolsó lehetőség. Ugye én kérem önöket, hogy ha bíznak bennünk, akkor, és ha valaki bogarat ültet a fülükbe, akkor kérdezzenek inkább meg azonnal bennünket, hogy olvassák el a barikádot, hogy hívják fel a helyi vezetőiket, hogy keresnek meg bennünket, hogy nehogy ez megtörténhessen. Mert ez az utolsó esélyük arra, hogy megállítsanak bennünket. Ha ez nem sikerül, akkor a Jobbik fogja megnyerni a választásokat. Zárásképpen csak azt szeretném mondani, hogy mi nem akarunk semmi rosszat, nem akarunk kitüntetett helyet Magyarországra a világban, nem akarunk extra támogatásokat ennek az országnak, más földjét nem akarjuk, más vizét nem akarjuk. Mi csak azt szeretnénk, ami az európai parlamenti választásokon is a jelszavunk volt, azt szeretnénk, hogyha Magyarország a magyaroké lenne. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.